Szeretettel köszöntöm a kedves sorozatom nézőit. Utolsó körben szeretném bemutatni azt a segédeszközt, amit számomra segédeszköz, mint keresztszalagműtött, és több éve igazából tökéletesen talpra nem állni tudó ember. A hosszú távokat ezzel a rollerrel tudom újabban megtenni. Tavaly gyermekem említette, hogy esetleg anya egy roller nem lenne neked jó, de hát kinevettem. És ebben az évben úgy döntöttem önszántamból, hogy próbáljuk meg, hát ha tudnék rollerezni. És akkor két mankót félretéve, idézőjelbe téve, addig az ideig, amíg ugye rollerezek, nagy távokat meg tudok tenni. Nagyon nagy segítség számomra, a Decathlonból lett véve ez a felnőtt nagykerekű roller, Mid-7 a neve, Oxelo, és nagyon könnyen tudok vele rollerozni. A következő sorozat, ami a sorozatom utolsó része lesz, egy pár perces kis rollerozást is bemutatok rajta. Állítható elől a kormányának a magassága, bár teleszkóp nincs benne, de mégis az egésznek döccenőket is simán lehet vele venni. A jó lábammal, a jobb lábamra állok rá, a beteg lábam, ami alig 50 fokba hajlik, azzal lököm magam egy részben görblő talpós cipővel, ami nem eredeti, hanem ilyen kis kínai utánzat, de mégis megfelelő számomra, és majd a kisfilmben, ha meglátják, meg lehet nézni, hogy milyen könnyedén lehet vele közlekedni. Nagyon jól lehet vele fordulni, egyszerűen figyelni kell azért az utat, de számomra egy borzasztó, nagyon nagy segítség, mert egyszerűen nem tudok semmivel fájdalommentesen, könnyebben megtenni nagy távokat. Ez a kis roller tökéletesen kiváltja ezt a problémámat és segít benne. Kívánom, hogy senkinek ne legyen szüksége ilyen dolgokra, és ne legyen keresztszalagszakadása. Mindenkinek jó egészséget kívánok, és akik betegek, azok gyógyuljanak minél hamarabb. Köszönöm szépen a figyelmet!